Köszönöm szépen a felkérést. Hát ezzel is szólok. Hát az igazgató úr említette, hogy az én szerény lehetőségemből nem lett volna, hogy tényleg én otthon mutattam volna meg, és mutatnám meg, de a Raskó házaspárnak, akik felvállaltak, és ott van ma 16 évinél több, ma 13. éve, ideiket nem nézve, napjaikat, hetáiket, hónapjaikat, éveiket, azt a rengeteg üzemanyagot, amit ők áldoznak, és hordozzák ezt az anyagot, hát ez a legnagyobb segítség mindenki részéről. És még említette Betty, hogy segítség ezt a gyűjteményt. Hogy tud valaki segíteni egy gyűjteményt, akár az itteni, akár az otthonit. Tehát Betty meg is említette, hogy van egy panziónk. Nagyon sok személyt látok ma, volt, aki egyszer, volt, aki 5-ször, volt, aki 2-szer, volt, aki 11-szer volt ma. Hogy tud segíteni egy gyűjteményt? Aki eljön és a vasalóházba száll meg, úgyis mondom már mindenkinek, hogy aki nálunk szállást foglal, az egy nemes céltest támogat. Meg szeretném én kérdezni, valaki tudja-e, hogy egy múzeum létrejött, és hogy azt ott fenn lehessen tartani, azért jött létre egy panzió, hogy azt ott fenn lehessen tartani, bővíteni. Hát most miből tudok én vásárolni? Betty említette, hogy olyan vékony voltam, tehát sok mindent kellett tényleg mellőzzek, de azóta már eltelt 10 vagy 20 év is, és hogy ne testesedtem volna meg? Mikor minden este itt létem alatt, hol az egyik, hol a másik meghív vacsorára, hát akkor hogy ne telnék én és el? Mikor annyit eszek, amennyi belém fél, amíg Bettynek megmarad egy kicsi, azt is meghív. A tárgyakról, hogy visszatérve ide, tehát a jelentős része az Arkos és környékéről, háromszékről, de egy kicsit én kondikálok más tájegységekre is, tehát Erdély más részeire is, de olyanokat gyűjtök, ami beillik abba a gyűjteménybe. Mivel, hogy hiába gyűjtök én ugyanúgy Erdély területén belül kalotaszegit, vagy mezőségi viseletet, vagy bármit, tehát olyasmit próbálok gyűjteni. Mivel, hogy én nem csak néprajzit kezdtem gyűjteni, hanem népipari tárgyakat is, ahogy Betty elemlített, hogy 500 annyi vasaló van, tehát én gyűjtöttem össze Erdélyben legtöbb féle vasalót, tehát a nyáron sikerült összeszámoljam, 511 féle volt, de azóta már cipelek vagy egyáltalán innen hazafelé, tehát majd aztán nyáron megint össze fogom számolni, és az épületet is úgy építettem, már kérdezték, hogy hát minek kell 60 darab mozsár, vagy miért kell ennyi darab gyertyatartó. Az épületet is úgy terveztem, hogy az évnek napjai vannak, az évnek hetei vannak, az évnek hónapjai vannak, az évnek évszakjai vannak, és minden az épületen látható. Úgy mindezen az épületen azok a nagyon szép boltívek, tehát ezt a gyűjteményt nagyon is, meg is illeti egy ilyen nagyon szép kiállítás, és megpróbálok én is otthon ezt megalkotni. Amikor gyűjtöttem sok mindent, megnéztem előre, meggondoltam, hogy olyasmit kéne gyűjtsek, ami a környékben, tehát Arkos és környékén nincsen, és lejártam Erdély előre a Székelyföld múzeumait, és megnéztem, hogy mit nem gyűjtenek, hogy mi nincsen a kiállításukban, amiből én is tudnék gyűjteni egy olyan anyagot, ami jellegzetes lenne, és megengedje a zseb is, és egy olyan megfelelő helyet, tehát olyan megfelelő épületet csináljak. És akkor így ráébredtem, hogy bizony a vasalóból, hogy említette Borval asszony, tehát hogy abból ahhoz nem kell villanyáram se, és még használható, és hát akkor gyűjtsek azt ott, mert máshol szinte sehol sincsen. Én most már a Sarvari Múzeumot is sikerült megnézem, itt se láttam vasalót. Most itt van itt a kiállítva, a Sarvari Múzeumban nem láttam, de azért megnézem, hogy mégis hol mi nincsen. És előre úgy döntöttem, hogy kigyűjtöm a 365 darab vasalót, mivel hogy 365 nap van egy évben, de most már mindjárt duplája, tehát mindjárt 700 darab vasaló is lesz, hogyha így haladok. Tehát az már kétszer lesz, és az 52 kajha, mivel hogy 52 hét van, nálam is egy kicsit boltíves az épület, tehát 12 darab
bolti van, a 12 hónapot szimbolizálja, a 4 évszak 2 helyen is fel van tüntetve az épületen, tehát úgy az alsó része, mint a felső szinten, ami ma elkészültek az ablakok is, tehát a 4 évszakot ábrázolja. Az épület maga hossza 24 méter hosszú, mivel hogy 24 órából áll, ebben még belé kell férjen ugye a 60 darab mozsár, tehát 60 perc, 60 darab gyertyatartó, meg a 60 másodperc, és így minden legyen benne. Egy nagyon szép tornácos részt csináltam, ahol 7 darab oszlop van, tehát az a 7 napjai, és így minden meg van alkotva. Ezeket szépen el is neveztem, a pincében vannak a vasalók, és akkor tehát hogy alsó lakásnak is hívják alsó rész, akkor így a tárgyak is, hogy béljenek, és a érdekes is legyen az a vasallak. És hogy egybe olvassuk a vasallak, ahol a könyvek, írott dolgok vannak, ma itt is van pár darab. Tehát most jelenleg a legrégebbi könyv az 465 éves, 1559-es, attól errefelé vannak. Az a rész és a tojásokkal, mivel hogy van egy szép tojásgyűjtemény, itt csak egy tényleg töredéke van, az a megírlak, konyha használati eszközökből a kóstollak, és majd, hogy készül a többi rész, tehát az emeleti részén lesznek a viseletek, a ládák, tehát ami könnyebb, az a felruházlak. És egy külön pince, ahol a leított lak, járjon majd hozzám, aki olyan, hogy megérdemli, hogyha egyszer jött is, ugye, vagy aki többször jött is, hogy megkínálja. Mivel, hogy ott van, de ugye nem szabad pálinkával kínálni, tehát ilyen-olyan törvények vannak, nálam nincsen pálinka, csak desztillált lé, vasalólé van. És akkor így a vasalóba, ugye kell a desztillált vizet, hát akkor az is desztillált, és így vasalólével mindenkit otthon meg tudunk kínálni. Tehát ez, amit amit mondtam, hogy van, aki egyszer volt, van, aki 11-szer volt, tehát vannak itt, hála Istennek, olyan barátok, aki 7-szer is volt, olyan is volt, aki csak eljött, meglátogatott, nem nálunk volt megszállva, de mégis azt mondja, Zoli, az el kell menni. És mondom, az idén jössztök? Azt mondja, hogy nem. Mondom, na kötelező, jöjjetek hozzám. Köszönöm szépen, és akkor a tárgyakról, amint Betty is említette, tehát ott vannak inkább a katolikus, tehát ami ismerhető, de hogy ott van az a tábla. Hát ha azt a táblát én nem hoztam volna el, ahol van az egy az Isten, az most az idén 90 éves, 1937-ben forogtak, akkor el lenne már rég tüzelve. Tehát vannak ilyen tárgyak, amit sikerült megmentsek. Hát jó, hát azt mondták, hogy mit bizony jó vastag cserefából van, tölgyfából, tehát nálunk cserefa, az bizony tartana a tűzön, és lehet, hogy eltüzelődne, vagy hogy folytassuk a sort. Vannak olyan tárgyak, hogy sajnos kidobásra voltak ítélve, vagy kintről szedtem össze. Olyan is volt, hogy mivel eléggé nehéz korszakot éltünk, és élünk most is, tehát a mindennapjaink így meg kell küzdjünk, meg kell harcoljunk. Többek között itt van a hátunk neked ez az zászló, ez ami 1944-ben, hogy mentség, megmentődjön, bífalasztak, tehát szinte bífalasztak a plafon és a padlás közötti részbe tette bé az a bács, aki túlélte, és 90-ben kivette innen, ő tudta, és ezzel már 1990-ben Arkoson már a 48-as szabadságharc megemlékezésén már ott volt ez az zászló. Hát többen kérdezték, hogy hát miért is van így téve, vagy így van ábrázolva. Hát az akkori tudás nem az volt, hogy veszük ki a zsebünkből a telefon, nézzük meg, hogy még hogy is van az akkori címer, vagy ehhez hasonló. Tehát amennyire tudott a Szabó varni, tudta, hogy piros, fehér, zöld, vagy a korona ezeket, vagy valaki már megrajzolta. Hát ezt tett véletlenszerűen keresztbe. Tehát ahogy fel volt éve a rúdra, tehát egy kicsit, mintha eldőlt volna a korona rajta, vagyis a címer, a korona az nem tudjuk, hogy volt-e rajta díszítésként, vagy nem. Tehát így mentődött akkor. De nagyon sok olyan tárgy van, ami szintén így elüldöztetésként, vagy kidobásként volt elítélve, és onnan kellett megmenteni. Van olyan lád, amiben tyúkok tojtak, vagy van olyan tárgy, amivel éppenséggel kertet támasztottak, tehát olyan villanyél, vagy kaszanyél van, vagy éppenséggel olyan tárgyak vannak, ami teljesen el volt már ítélve, tehát hogy a viseletet ma bétették, hogy hát az jó lesz mosogató rongynak, mivel akkoriban még nem volt olyan
mindenféle szivacs, amivel tudunk könnyebben mosogatni, tehát ilyenek is kerültek, vagy szőttesek is a gyűjteménybe. Hogyha valaki úgy akarja, egyszer nézzük meg a kiállítást, és akkor majd úgy szerre megpróbálok mindenhol egy kicsit beszélni.